Tisztában vagyok vele, hogy a világosítás, a hangzás, a vágás, a háttér távol áll korunk megszokott vagy elvárt színvonalától. Ez részben a mérsékelt felkészültségem miatt van így, részben tudatos választás eredménye. Aki végignézi a videót, fogja érteni az okát. A fenntarthatóság összetett jellege miatt nincsenek rövid válaszok ebben a témakörben. Aki bármilyen vonatkozó kérdésre rövid választ ad, nem lát valamit, vagy azt szeretné, hogy a többiek hagyjanak figyelmen kívül valamit. Különösen fontos ezért, hogy meghallgassuk egymást, szálljunk időt és energiát az összefüggések megismerésére és egymás álláspontjának a megértésére, valamint kommunikáljunk tisztességesen. Egymást még talán meg tudjuk győzni hangerővel vagy az álláspontunk képviseletének konokságával, de a természeti környezetünket nem. Van egy jól bevált módszer az egységköltség optimalizálására vagy csökkentésére, ez az adott termék vagy szolgáltatás előállítására nem közvetlenül eső költség, mint amilyen a fejlesztési vagy beruházási költség minél szélesebb alapra való szétterítése, azaz a méretgazdaságosság, az előállított mennyiség növelése. Ebben a gyakorlatban látványosan megmutatkozik az én-központú gondolkodás, a korlátozott felelősség elválása a természeti erőforrásokra gyakorolt hatástól. Gazdaságilag és piaci szempont szerint is az egységre eső költség minimalizálása a célra vezető. Ezt jutalmazza a piac, ez könnyen eladható, a mennyiség növelése külön-külön mindenkinek jó, de ellentétes a fenntarthatóság szempontjával. Az egységköltség alapján döntünk, miközben a teljes kibocsátás számít. Fontos annak megértése, hogy én-központúan nem érhetjük el a fenntarthatóságot. Könnyen gondolhatjuk azt, hogy a technikai, gazdasági, társadalmi fejlettségünk okán kevés erőfeszítéssel és lemondással elérhető a fenntarthatóság, szabadon válogathatunk a nekünk kényelmes vagy jövedelmező, fenntarthatóságot elérő megoldások között. A narratíva hatékony eszköz arra, hogy ilyen irányba terelje a gondolkodásunkat és a közbeszédet. Én-központú gondolkodással nem értjük a problémát, annak mélységét, nem fogadjuk el a függő helyzetünket, ahogy az ebből eredő szükséges tennivalókat sem. A szorongás én-központú kérdése, hogy mi lesz velem. Ez természetes gondolkodás, de a fenntarthatóság szempontjából ennél nagyságrendekkel fontosabb kérdés, hogy mi lesz velünk. A gazdasági berendezkedésünk alternatívákat ellehetetlenítő volt amiatt, a már most is érzékelhető és megválaszolatlan változások mellett nincsenek hosszú távú egyéni túlélési módszerek, a mi lesz velem kérdésre nem lehet megnyugtató választ adni. A mi lesz velünk kérdésre már igen, ott van eszközünk a jelenlegi folyamatok megváltoztatására, és a fenntarthatóság célja az együttes hosszú távú túlélés. Bármilyen szabályozás, definíció, gyakorlat, ami nem a természeti környezetünktől függő helyzetünket veszi alapul, félrevezető és nem szolgálja a fennmaradásunk célját. Különösen igaz ez abban az esetben, ha az alap, akár kimondottan, akár kikövetkeztethetően én-központú, gazdasági központú, mint a növekedés, a profit, a versenyelőny, vagy olyan emberi célt jelöl meg, ami nem a hosszú távú fajfennmaradás. Mi az alternatíva? Jelenleg nem járunk fenntartható úton, és nincs érdemi válaszunk a környezetünk általam közvetített kérdéseire. Aki érvel, kérem valós lehetőséget vázoljon fel a maga teljességében. A mostani tevékenységünk nem fenntartható és nem is javítható, így hivatkozási alapnak sem fogadható el. Egy-egy elemre minden összetett rendszerben van jobb alternatíva, de a fenntarthatóságnál csak komplex, egész berendezkedések hasonlíthatók össze érvényesen, egyes részek külön-külön nem. Rövid távon legalább egy megoldás, hosszú távon legalább két lehetőség létezik. Ha kellően nagy nézettsége lesz ennek a videónak, akkor megosztom a javaslataimat, hogyan érhetjük el a fenntarthatóságot. Egyrészt fontos, hogy legyen elég nagy érdeklődés a fenntarthatóság ilyen, a természettől függő helyzetünket elfogadó értelmezése iránt, legyen az az én felfogásom, vagy más forrásból eredő. Másrészt fontos annak belátása és elfogadása, hogy a jelenlegi berendezkedésünk, azaz a konfliktus alapú nemzetközi rendszerünk, a verseny alapú piacgazdaságok rendszere, az én-központoságunk és az abból eredő félrealkalmazkodásunk alapjaiban fenntarthatatlan, és egyelőre nincs erre érdemi vagy működő megoldási javaslat. Harmadrészt az itt elhangzottaknak kellő mélységű megértése is fontos, különben senki nem fogja érteni és még kevésbé elfogadni a javasolt megoldásokat.